Ez a videó, mint egy önarckép, hát rólam szól. A videóban képet nyerhet a... szar. Bár nem vagyok nagyon profi az gondolataim kifejezésében, most azért mégiscsak megpróbálkoznék ezzel. 16. éve élem furcsa életemet, mely reméljük még továbbra is hosszúra nyúlik, hiszen élvezem bár az érzelmeimet és a gondolataimat mindig nagyon nehezen öntöttem szavakba, de ezért ennek a videónak a kedvéért mégis megpróbálkoznék vele. 16 éves vagyok, már közeledem a felnőtt korhoz. Még egy gimnáziumba járok, rengeteg barátom van ezen a helyen, jól érzem magam. Tulajdonképpen én úgy érzem, mintha sietetni akarnám a saját magam öregedését, pedig a természetes folyamatokat nem nagyon szabad sietetni. Attól még a 16 évesek életét is remekül élem, ugyan a kortársaimhoz képest egy kissé le vagyok maradva arcképileg fizikumban, de remélem nem sokára ez a probléma is megoldódhat. Amúgy jókedélyű vagyok, általában sokat nevetek, a barátaimmal szeretek viccelődni, néha egy kissé mások agyára megyek, de azért próbálom ezt a tulajdonságomat visszaszorítani, és inkább a enyhe, kedves, lazulós fiút adni. Hát tulajdonképpen amit el akarok mondani, az nem éppen sorolható a magas gondolatok világába, de hát érzelmek terén én egy egyszerű ember vagyok. Vagy boldog vagyok és örülök valaminek, vagy nagyon szomorú vagyok, és akkor viszont nem létezik más, csak az, ami ezt a boldogságot eléri, ami miatt boldogtalan vagyok. Hát tulajdonképpen amit mondani tudnék magamról, ezeken kívül az, hogy mint minden korombeli érdeklődöm a szebbik nem iránt is. Természetesen ez nálam eddig egy kudarc élmény, nem sok dolgom volt még hölgyekkel, de nem adom fel a harcot, és továbbra is kitartó maradok. Amit magamról el tudtam mondani, nagyon is nehézkes szavaimba önteni, az körülbelül ennyi lenne. Nagyon sokat nem tudom mondani, és az időt nem is akarom nagyon húzni. Szóval ennyit mondanék én magamról. Üdvözlöm Budapestet!